Atya Isten imádandó ilyet, el nem hagyta érni húsvét másodnapján. Én is nagy örömet hirdetek, hogy feltámadt Krisztus az a holtakból. Feltámadta Jézus, legyőzte a halált, ezáltal az élet diadalmat talált. Hogy miért is jöttünk, ezt most mindjárt megmondom. Öntözködni jöttünk, a szót tovább nem is szaporítom. Engem öntözködő ápolónak hívnak, vizemből a látják, friss örömet hívnak. Petra! Fejezbe tudjuk! Jöjjenek rányunk, hogy írem szeretettel, hadd öntsem meg kezeinket, én sem hiszem. Szabad előszarni. Igen. Igen, nem szabad eloszolni el! Eloszoltál elég. Rossz helyre álltam! Most már nem elvadunk? Most már biztos nem. Petyike még lehet el volt, az más tészta. Jaj! Oda kupakon volt, Ti kaptátok a legtöbbet eddig. Komolyan? De ki jön el meg? Nem! Én már úgyis vizes vagyok. Inkább lelek én is megölök. Na, gyermek, ki kell állni? Nem, na. De én is visszatettem, ez hogy lehet? Nagy bogarat nem